Kb. Hajnali fél 60, és itt vagyok most a kolombói reptéren. Innen fogok átrepülni a Maldív szigetekre, és minden igaz, elég érdekes repülés lesz, ugyanis két különböző repülővel, egy busszal és egy hajóval kell utazni ahhoz, hogy eljussuk arra a szigetre, ahol végül is meg fogunk szállni. Első körben megkeresem azt a gépet, ami innen Sri Lankáról Maléba visz. Az egy nagyobb központ a Maldív térségben. Majd onnan egy csendesebb szigetre, a Sun Islandre megyek tovább különböző transferekkel. A Sri Lanka Airlines fedélzetén még a Qatar gépekről is jól ismert monitorokon végig tudom követni a viszonylag rövid út minden mozzanatát. Közben ügyelek rá, hogy a mellettem alvó utastársam ne dőljön a vállamra. Nagyjából mögöttem még láthatjátok a sri lankai gépet, amivel érkeztem. És jól látszik, hogy Maléban azért jóval kisebb reptér fogad. Nincsen zárt terminál, és előttem egy egyemeletes kis épületsor lesz az, ahova most be kell gyalogolnom. Aztán vámvizsgálat után átsétálok a nemzetközi reptérről az úgynevezett belföldi járatokhoz. Innen aztán egy jóval kisebb és régebbi propelleres géppel kell tovább utaznom, ami már kevésbé bizalomgerjesztő, mint azok a repülők, amiken eddig ültem. Good morning! Gyűrű széksorok és légkonti híján hatalmas hőség fogad. Ráadásul a kis tárolórekeszek miatt a mindeddig kézi podgyászként cipelt bőröndömet most muszáj volt feladnom. Legközelebb pár kilométerre a célszigettől lépek szilárd talajra, egy egészen apró reptéren, ahol a termináloknál már emeletek sincsenek. Miközben a géptől az épület felé sétálok, mögöttem még láthatjátok a hatalmas külső propellereket, amik a repülő szárnyán vannak. A csomagokat kis furgonokkal hozzák utánunk a kis hajóra való átszállás előtt, és kíváncsian nézem, vajon megvan-e az én bőröndöm. Hát az történt, hogy repülőtérre megérkezve átszálltunk egy másik repülőre, majd arról a repülőről egy kis busszal kijöttünk ide a kikötőbe, és elvileg most ezzel a hajóval, ezekkel a kis hajókkal fogunk átmenni arra a szigetre, amin végül is lakni fogunk most az elkövetkezendő pár napban. Úgyhogy most ezekre a transferekre várunk, hogy fölpakoljanak, mi is fölszálljunk, és akkor ezekkel fogunk most gyorsan átmenni a Sun Island nevű szigetre, itt a Maldív szigeteken. Előre most még egy másik apró szigetet látunk, míg mögöttünk már egyre távolodik a repteres kis sziget. Aztán kicsit eltávolodva a nyílt vízen már nagyobb sebességre kapcsol a vízitaxi, és előttünk a horizonton feltűnik az úti célunk, a Sun Island is. A sziget mellé érve első ránézésre olyan, mintha egy lakatlan sziget lenne, pedig a fák és a cserjék mögött végig kis házak lapulnak, ahonnan pár méter séta csupán az óceán. Ez itt épp a sziget északi partja, a Hableány Beach, kicsit előrébb pedig majd a nagy medence és a bár melletti partszakaszt láthatjuk. Persze egyelőre csak gyanútlanul, hiszen a sziget növényzetétől a köztük lévő épületek egyáltalán nem látszanak. Aztán lassan megpillanthatjuk a sziget északi csücskén lévő kis nyúlványt, a kikötőt, rajta a Sun Island felirattal. Akár ilyen kis hajóval, akár hidroplánnal érkezünk, gyakorlatilag ez az első dolog, amit vendégként látunk a szigetből, úgymond a paradicsom kapuja. Na hát meg is érkeztünk ide a Sun Islandre, ezzel a kis hajóval jöttünk át erre a szigetre, úgyhogy induljunk is el, és megpróbálom elfoglalni a szállást. Ezen a kis hídon keresztül tudom konkrétan megközelíteni magát a főszigetet.
Még mielőtt a szigetre tenném a lábam, már is látszik a gyönyörű türkiz víz, ami a tengerfenéken lévő fehér homoknak köszönhető. A viszonylag sekély tiszta víz alól szépen visszaveri a napsugarait, és ilyen világos, különleges színt kölcsönöz az Indiai-óceánnak. Partot érve már a száraz állapotában is látszik az igen apró szemű hófehér homok. Iratkozz fel a csatornámra és tarts velem legközelebb is, hogy együtt fedezzük fel virtuálisan ezt a csodálatos kis szigetet.